első emeletet nem tudjuk megnézni, mert az a személyzetnek a lakónegyede, oda az utasoknak nincs bejárása. A második emelet az, ahol ki tudunk szállni a hajógyomrából a kis gumicsónakokba, amikor kirándulni megyünk, illetve a másik oldalon van az orvosi rendelő. A harmadik emelet, hogy úgy mondjam, az utcaszint, amikor igazi kikötőben szálltunk be, még a utazás elején, akkor itt szálltunk fel, és itt is kabinok vannak, én is itt lakom a harmadikon. A negyedik emelet az évcsakrája ennek a hajónak, itt van az ajándékbolt, itt van a éjjel-nappal nyitva tartó recepció, bármilyen kérdés van, ide lehet jönni. Itt adják az előadásokat, itt van a tudományos központ, illetve innen nyílik a folyosóról az étterem is, ahol a reggeli, ebéd, vacsora van. A hajón 2 étterem van, de egy légtérben, tulajdonképpen ez is csak egy étterem. A lakosztályok utasai külön étkeznek, nekik pincér hozza a fogásokat, és ültetett vacsora van. A többi utas pedig büfé rendszerben étkezik, itt van mindig a reggeli is, az ebéd is, a vacsora is, és ez nem olyan, mint egy ilyen luxus tengerjáró, ahol ezerféle étterem van, de nagyon finomokat eszünk, úgyhogy egyáltalán nincsen semmi panasz. Szintén itt a negyediken van egy kávéállomás, kávétea, általában van süti is a dobozkában, és ez is napi 24 órában nyitva van. Van a hajón ajándékbolt is, itt meg lehet vásárolni azokat a ruhákat, ami esetleg otthon maradt, jó meleg sapkát, kesztyűt, sárat, alsó ruházatot, felső ruházatot, vízhatlan kabátokat, illetve nadrágokat. Ez most különösen jó jön annak a 11 utasnak, akinek elveszett a csomagja, úgyhogy itt kénytelenek megvenni a szükséges ruházatot. De emellett vannak ajándéktárgyak is, csokoládék, úgyhogy más termékeket is lehet vásárolni. Hát olyanokat, amire vagy itt van szükség, vagy otthonra, vagy emlékbe. Az étteremhez vezető folyosón karácsony napjára különféle dekorációt készítettek a hajón dolgozó személyzetnek a csoportjai. Valószínűleg tartom, hogy a fenntartó brigád az, amelyik az ecseteket használta fel. Szavazhatunk, hogy melyik installáció tetszik a legjobban. Ez valószínűleg az éttermeseknek az alkotása, mert az egész karácsonyfa kólásdobozokból áll. Nagyon ötletes az a jászol is, amely papírguligákból és üres kávés és teás zacskóból készült. A negyedik emeleten, hogy úgy mondjam, a nappaliban van egy komoly könyvgyűjtemény is, természetesen leginkább a térségről. Ez pedig az 5. szint, ez is egy lakószint. Annyiban különbözik a 6-tól, hogy itt a szobák előtt van egy folyosó, ami előtt el lehet mászkálni. Majdnem itt volt kabinom, de olyan helyes volt a hölgyekkel foglalást intézte, hogy figyelmeztetett erre, hogy az ablakom előtt van ez a sétáló rész, és végül inkább a 3-on kaptam szobát. Így néz ki az 5. emeleten ez a folyosó, úgyhogy akinek itt van szobája vagy kabinja, annak van szép panorámája, csak hát meg kell vele barátkozni, hogy elmászkálnak az ablak előtt. A emeleten itt csak kabinok vannak, lakókabinok, azokban nem nézünk be. A 7. emelet, amit úgy hívnak, hogy Explorer's Lounge, tulajdonképpen itt a legszebb a kilátás, itt ücsörögnek az emberek szabadidőjükben, lehet olvasgatni, kávézni, és hát nézelődni ki a hatalmas panoráma bukokon. Itt a 7. emeleten van a főbár is. A
7. emelet külső része egyik oldalon. Az az egyetlen terület, ahol lehet dohányozni a hajón. Még mindig a 7. emeleten vagyunk, itt van az edzőterem is, egész jól fel van szerelve, és egy gyönyörű kilátás innen is, úgyhogy öröm itt futni. Kijövünk az edzőteremből, akkor pedig a két jacuzzihoz jutunk. Én nem is gondoltam, hogy az Antarktiszon lehet jacuzziba fürdeni, de tulajdonképpen nincs hideg, mert 10 fok van, és a víz az meg nagyon kellemes. És ez még mindig a 7. emelet, itt van a legnagyobb külső panoráma terasz. A 8. emeleten van a sauna, természetesen ez is szuper panoráma ablakokkal. A 8. emeleten teljesen